A kulturális diplomácia valójában a külpolitikánk segítése a kultúra útján, de vajon mit jelent nekünk a magyar kultúra? Gyakran szembesültem külföldi kiállításaimon azzal a kérdéssel, hogy mi a magyar abban, amit csinálok, és rá kellett jönnöm, hogy létezik olyan, hogy vizuális anyanyelv, hogy valahol a munkáimban megjelenik a tradíció, a hely, ahol születtem, a hit, amit a szüleim, a nagyszüleim vallottak, szóval a magyarság vizuális értelemben is tetten érhető abban, amit csinálok. A kultúra számomra maga a mozgás, a zene és a kapcsolódás a közönséggel. A Liszt Ferenci eszmék és a Kodály módszer emberek millióinak segít a mai napig abban, hogy professzionális zenészé váljanak. Büszke vagyok arra, hogy engem is Liszt és Kodály szellemiségében neveltek. Miről is szól a kultúránk? Rólunk, múltunkról, az örökségünkről, a jelenünkről, és arról, hogy mit adunk tovább az utókornak, vagyis a fenntartható fejlődésünkről. A magyar kultúra számunkra egy kapaszkodó. Keleti gyökereink, nyugati évszázadaink, melyben tanultunk és tanítottunk, és a velünk együtt élő nemzetségek itt a Kárpát-medencében, akikkel szépen éldegéltünk együtt. Ez mind-mind jellemzi a magyar kultúrát. A mai életünkben próbálunk a múltból merítkezni, a jelenben éldegélni, és a jövőnek útmutatást adni. Sokan nem is tudják, hogy a magyar kultúra és a magyar konyha egy igazi, sokszínű, multikulti olvasztótégely. Az én szívemhez ugyanolyan közel áll a dobostorta, egy eszterházi torta, a flódni, a francia krémes, vagy éppen egy alföldi Ferdinánd. A magyar kultúra rendkívül sokszínű és egyedi. A világ bármely pontján büszkélkedhetünk vele. Mi is ezt tesszük, hiszen értékeinket, tehetségeinket népszerűsítjük világszerte.